Nos hát, sziasztok srácok és lányok! Ebben a mai videóban Mortal Kombatozni fogunk. Na szóval, várjunk csak egy kicsit, mert még nem tudom annyira, hogy ez hogy működik. Jó, mindegy. Na, ide felső sarokba, addig megállítom a videót, hogy ne utassalak titeket. Nos, hát itt vagyok. Akkor hát nézzünk meg egy-két meccset, aztán ja, már ideig eljutottam. A Tino az én, ahogy látjátok, a bal oldali az enyém, jobb oldali pedig az ellenfélé. Úgyhogy még nem vagyok annyira profi, mert még máma töltöttem le, úgyhogy hát ja, én vagyok a bal oldalival. Nagyon kapom a damage-et. Nagyon kapják ők is. Már csak ez az egy ember van. Ezt figyeljétek. Gotcha. Lejjebb kell vennem a játék hangját, hogy halljátok engem is normálisan. Úgyhogy ja. Ezt a kört, ezt easy-ben nyertük. Majd ha akarjátok, akkor lesz facecam, hogyha leírjátok kommentbe. Úgyhogy, ja. Majd állítok valami jobb nevet is, mert ritkán ismerhető olyan, hogy védekezés. Főleg itt ebben a játékban. Ott már csak egy ember maradt. Az is gatya lesz neki. Mondtam. G to the G. Shit on. Majd lehet kérdezfelelek is.